Nyáron találkozhattunk a kiadóval, akihez a Tankcsapda, a Moby Dick, Balázs Fecó, Cserháti Zsuzsa albuma is kötődik, mondta Perge Tibor. Dalt a kiadóval közösen választottuk. Igazából leültünk és kerestük, hogy mi lenne a legmegfelelőbb dal, és amikor az eposzt megmutattuk nekik, tehát ők általunk ismerték meg a dalokat, végighallgatták, akkor dőlt ez el, hogy legyen a címadó dal az eposz, ami a földről szól. A zenekar neve a Señor, az az Úr, spanyolul, és akkor a kettőt ők összerakták, és ez alapján készült a borító is, hogy az Atlasz tartja a földet. Az Atlasz a isteneknek az istene, aki a földet tartja, ezt nagyon sok formában láttuk már, és ez van rajta nekünk a borítón. És a belső részen meg pedig azt akartuk, hogy volt ennek a zenekarnak ugye egy klasszikus felállás, ami a 85-től 92-ig működött, utána 2011-ben a klasszikusból lett egy újabb felállás, akkor pár évig játszottunk közösen a régi társakkal, róluk is van egy fotó, és a mostani felállásról van a igazi, amivel most elértük ezt a lehetőséget. Sorolta az előzményeket Perge Tibor, aki a karcagi Arany János iskolába járt zenetagozatra. Nálunk úgy indult, hogy akkor a környéken egyetlen egy zenekar volt, és ezt sokszor elmondom, a Seri zenekar, karcagi Nagy Zoliéknek a zenekara, egy feldolgozós műfajban játszottak, viszont nagyon profin. És bennünket az inspirált, mivel viszont nekünk nem volt az a lehetőségünk, talán még a rátermettségünk se, hogy feldolgozós dalokat bársoktól prezentáljunk. Hasznosítottuk azt, hogy mi zene általánosban jártunk és zenét tanultunk, és a zenésztársaink, konkrétan a Mátyus Sanyival, egy alkotótársam lett, akivel a dalaink megszülettek hangról hangra, többek közt itt a Hemó falai közt is. Mert mi vagyunk az első olyan fecskék, akiket ide beengedtek annak idején a katonatisztek, hogy mi is bevonultunk katonának, és akkor itt próbálhattunk, meg talán még zenélhettünk is, talán egyszer, úgy emlékszem. Aztán jött 1985-ben a Señor. Az évek során sok zenekarral felléptek. Karcagon úgy indult természetesen, hogy a legelőször technikum, gimnázium, ipariskola, itt ezeknek a különböző rendezvényen játszottunk saját dalokat, és igazából az volt ebben a legnagyobb szépség, hogy a gyerekek, nagyon még mi sem tudtuk igazából, hogy ezek a dalok hogy vannak, hogy szólnak teljesen igazából. Így aztán nem lehetett belekötni, hogy most ez nem jó, jó. Akkor koncerten megszólalt, mindenki örült, mi örültünk a gyerekeknek, ők örültünk nekek, hiszen mi is azok voltunk még, és így teltek az évek egyre jobban. Utána elkerültünk nagyobb helyekre, nagyon komoly zenészekkel találkoztunk. Nagyon sok mindent elestük tőlünk, színpadtechnikailag, előadásmódban, dalok írásában, és persze az inspiráció, és akkor ez végig működött addig, amíg a zenekar aktívan zenélt. Jelenleg is vannak fellépései Karcagon és vidéken is. Hál' Istennek az elmúlt két hónapunk úgy telt, hogy már három alkalommal játszottunk november óta Budapesten, ami soknak számít. Különösen egy vidéki zenekarnak, és Budapesten volt az első olyan alkalmunk, ez most a téli időszakban, hogy visszatapsolták a zenekart. Nem magától jött vissza, hanem egyszerűen addig tapsoltam, hogy vissza nem jöttünk. És ez nagyon jó, és az a lemeznek és a menedzsmentnek is köszönhető, hiszen olyan helyre vitték el a zenekart, ahol olyan közönség is volt. Tehát ez nagyon nehéz a közönséget megtalálni. Én mindig mondom azt, hogy a mostani viszonyok közt a fiatal zenekaroknak van fiatal közönségük, akik remélhetőleg hosszú életet élnek meg, és a zenekar is, de nem biztos, hogy tudom én, 40 év múlva ugyanannyian lesznek a színpad előtt, ha nem lesznek világsztárok, persze. Na most nálunk is ugyanez volt, hogy a mi fiatalságunkban 17-20 éves korunkig ugye azok voltak a közönségünk, akik hasonló korosztály volt. Utána mindenki élte az életét, felnőtt, most is vannak, szeretnek bennünket, írnak nekünk, de a koncertre már nem tudnak úgy eljönni, vagy nincs rá lehetőség, vagy messze vannak, vagy néha-néha eljönnek, néha nem, de igazából ettől van. És mi attól függetlenül a dalokat próbáljuk megismertetni másokkal. És nekünk ez nagy lehetőség, hogy most megjelent így a CD-n, meg Budapesten, ahogy el tudunk jutni olyan helyekre, ahol vadidegen közönségnek ezek a dalok újdonságok. Ez azért mondom, hogy újdonság, mert Karcagban nem újdonság, egyik sem jó formán, de vadidegen környezetben nagyon jó hallani, hogy mennyire pozitívan várják, és az, hogy mi klasszikus rockot játszunk.
Tehát most én mindig hardrockot mondottam, de konkrétan most sokan mondták, ez egy klasszikus rock, a 80-as évek klasszikus rock zenéje, tele minden annak szépségével, meg talán a mostaniakhoz sokan mondják, hogy hiányosságával, szerintem nincs benne hiány, mert hangszerek zenélnek. Tehát ezen kívül ez a dal bármelyik eljátszható, hogy tábort üznél egy gitáron, elénekelhető. Szövege van, dallama van, ritmikája van. A Covid nagyon megviselte az énekest, akit a zene átsegített a nehézségeken. Igazából pont előtte született, csak annyira ráhúzható, tehát felértékelődött ennek a dalnak a mondani valója, és a címe is az Ébredés. Nem akarom már nagyon ezt a részt fitogtatni, de ugye, hogy a Covid-ban benne voltam, altatva voltam, és ez az ébredés, ez a szó nekem ez nagyon sokat jelent. Az április elseje szintén, tehát második születésnapom, és az ébredés szó viszont arról szól a dal. Kicsivel korábban megírtam, éppen most nézegettük az interneten, hogy néztem egy beszélgetést a Karcak TV-ben, az 21 januárjában volt, és azt néztem, hogy nem is tudtam, hogy már csak másfél hónap van hátra. Mondja Perge Tibor, aki számára fiával egy színpadon állni csodálatos érzés. Az adján meg olyan, hogy rettentő sokfele szedi az anyagot magába, mint a szivacs szívja fölfele, megtanul dalokat, rettentő sok dalt megtanul reggeltől estig. Ez a játéken látszik is. És hát 10 éves kor óta mellettünk van. Ő belecseppent ebbe, amikor újra elkezdtünk zenélni. Eleinte csak ott járkált, kezdtünk szaladgált, segített, utána egy-két dalt eljátszott, utána egyre többet a végén, megszorultunk billentyűsileg, és akkor az Adrián bevállalt ezt a posztot, és becsülettel végigcsinálta. Tehát nagyon nagy öröm. Tudom, hogy milyen úton halad azt, és hogy gondolom, hogy majd lesz az útjának egy olyan pontja, amikor csak visszagondol arra, hogy milyen jó volt, és akkor hasznosítja majd ezeket a dalokat. Perge Adrián számára kikapcsolódás és nem munka a zenélés. Már mostanában már elmondhatjuk azt, hogy nagyon sokan vannak így karcokon, akik a saját gyerekükkel, vagy mint az én helyzetem, a saját édesapjukkal együtt zenélhetnek itt, és csodálatos dolog azt látni, hogy már a színpadra is felvészik őket, és már együtt dobolnak, zenélnek, énekelnek, stb. De hát ez mindig csodálatos dolog, mert igazából készült velünk nemrég egy ilyen e-mailes report is, és abban is leírtuk, hogy igazából nem nagyon lehet elvonatkoztatni még a próbateremben se ettől a családi dologtól. A próbateremben is szeretek alkotni, ilyen-olyan formációval zenélni, mondja. Nehéz dolog ez, mert tényleg sok lehetőség van, ahova szerencsére tudok menni játszani, mint tribut zenekarok, mind akár saját dalokat játszó zenekar, de tehát igen, tehát minden koncerten ott van, ahol én ott vagyok általában, tehát nyáron is nagyon sokat mentünk együtt, de még hogyha nem is a színpadon van fent, mindig a keverőpult mögött általában mindig ott áll és tekergeti a potmétereket akkor is. Mondja Adrián, aki reméli, hogy dalaik sok emberhez eljutnak. Kedvencem az édesapámmal szerzett Ébredés dalunk. Ez az első olyan kiadvány, amin igazából itt sajátnak tekinthetem. Hát 12 dal van rajta, 3. Melyik a kedvenced? Hú, hát ezt meg nem tudom mondani hirdetlen, de talán a Sodort a szél. De ez csak ilyen random jött. Tehát nem tudom megmondani pontosan még, mert mindegyiket szeretem. De az a lényeg, hogy 3 lírai dal van rajta, többi az ilyen keményebb, de mindenki megtalálja a magának való dalt, mert vannak rajta tényleg sokkal rockosabb, van rajta metálos dal, de van rajta tényleg ilyen akár pop-rockosabb is, ami nem minden, aki nem teljesen szereti a rockzenét, de még az is meg tudja hallgatni. Mondja Adrián, aki reméli, hogy dalaik sok emberhez eljutnak.